Rádióegyetem. Bibliai kánon és vallásfilozófia. Biblia kutatások. Tatár György előadása. Na, hát üdvözlöm önöket abból az alkalomból, hogy utunk végéhez értünk, legalábbis egyelőre. Nem tudom, hogy jut-e majd idő egy kicsit még folytatni. Én elhatároztam, hogy ez nélkülözhetetlen mindenkinek, akit ilyesmi érdekel, hogy azzal kapcsolatban szeretnék mesélni maguknak. Egy nagyon egyszerű állítást szeretnék illusztrálni, nevezetesen, hogy a vallástörténet nevű úgynevezett tudomány az legalábbis Európában és legalábbis bizonyos, mondjuk így, intellektuális konstellációk esetén nem világosan megkülönböztethető magától a vallástörténettől. Nem tudom, világosan fogalmaztam-e, tehát amire példákat szeretnék mesélni maguknak, azok olyan példák, ahol a vallástörténet nevű össztudomány különböző résztudományai határozottan összefolynak és befolyásolják adott pillanatban egy kultúrának a viszonyát a valláshoz általában, illetve a saját valláshoz különösen. A történet viszonylag régen kezdődik, ott csak pár mondattal szeretnék megemlékezni róla, a 17. században élt egy francia pasas, foglalkozását tekintve orvos, akit úgy hívtak, hogy Jean Astruc. Nem tudom, beszéltem-e róla, amennyire visszatok emlékezni, nem. Úgy írják a nevet, hogy Astruc. És úgy kell ejteni, hogy Astruc. Francia orvos, 17. század, a sajátossága, ez egy nagyon művelt kor volt még természetesen, mármint úgy értem, hogy a bibliai kultúrája, az elit értelmiségnek az rendkívül magas volt a maihoz képest. Az Astruc abban különbözött mindössze a körülötte lévőktől, hogy amiatt, hogy nagyszámú zsidó felmenője volt. Ő maga természetesen katolikus volt, mint Franciaországban, hát szinte mindenki, különösen a hugenották kinyírása után. Astruc ennek következtében tudott héberül. Tulajdonképpen csak ezt különböztette meg mindenki mástól. Ez a különbség azonban elegendő volt ahhoz, a neve így íródott be a világtörténelembe, hogy egy rendkívül fontos, apró észrevételt tett a bibliai szöveggel kapcsolatban. Ez olyan, mindjárt elmondom, ezt mindenki otthon akár le is ellenőrizheti a Bibliából, de óriási jelentősége volt ennek a megfigyelésének. Azt a megfigyelést tette, hogy a Biblia legelső fejezetében, ami ugye a hat nap alatti teremtést írja le, konzekvensen, ez az úgynevezett Genezis 1, tehát a Mózes első könyve első fejezet, hogy ebben a fejezetben a szöveg mindvégig konzekvensen, ez nyilván ismerős is lesz maguknak, ha már volt a kezükben ez a fejezet, konzekvensen Istenről beszél, tehát hogy és mondotta Isten, és teremtette Isten, stb. Na most ő a héber szöveget olvasta, és látta, hogy itt mindenütt konzekvensen az a szó áll, hogy Elohim. Ez azt jelenti héberül, hogy Isten. Rejtélyes a kicsit a dolog, de ebben most nem akarok belemenni attól, hogy több számba van. De hozzá kapcsolódó igei állítvány mindig egyes számú. Astruc azt a megfigyelést tette, hogy a Genezis 1-ben mindenütt Isten áll, a Genezis 2-ben, tehát a második, közvetlenül ezt követő, de nagyon rövid igazából az első fejezet, az ezt követő második fejezet, ami az édenkerti történetet adja elő, ugye gyümölcs, kígyó, nem kell elmondani, mindenki tudja. Ebben a teljes fejezetben, kivétel nélkül minden egyes esetben ott áll az Elohim szó, tehát az Istent jelentő bibliai héber szó, valamint a négy betűs Isten név, tehát a JHVH. Minden alkalommal egyébként együtt. Itt szeretném felhívni a figyelmet, ha még nem mondtam volna, bár szerintem már szóba jött, hogy a magyar fordításban, mint minden más európai keresztény fordításban, ez úgy ütközik ki, hogy mindenütt, ahol a négybetűs Isten név áll a héber szövegben, mindezeken a helyeken, minden fordításban, így a magyarban is az áll, hogy Úr.
mégpedig nagy U-val. Ez csak a magyar fordításra érvényes. Úgy tudjuk a Bibliában megkülönböztetni, ha olvassuk mondjuk Károli szövegét, hogy ahol kicsivel van írva az Úr, ott valóban az Úr szó állt a héber eredetiben, ahol nagy U-val van, ott a négy betűs Istenné vált. Így jött létre egy egészen speciális, hogy mondjam, hebraizmus, például a magyar nyelvben az a kifejezés, hogy Úristen. Ez a kifejezés soha sehol a Bibliában nem fordul ugyanis elő. Ezt a fordítás állítja elő azáltal, hogy a négybetűs Isten nevet nagybetűs Úrnak fordítja, majd oda teszi az Isten szót, hiszen az Isten szó ott van, szintén a héber szövegben. Csak a poén kedvéért szeretném a figyelmet felhívni, hogy a bibliai héberben nem létezik ilyen fogalom se, hogy Úristen. Ez a fordítás útján jött létre, és hát azóta is ugye annyira közkincsé vált, akárcsak a magyar nyelvben is, hogyha gáz van, akkor azt mondjuk, hogy Úristen. De ezzel egy tipikus hebraizmust mondunk, ami mondom ráadásul egy olyan hebraizmus, ami a héberben nincs meg. Ez egy nagyon fontos megfigyelése volt az Astruknek, mivel körülötte ugye az egész katolikus Franciaországban mindenki mindig vagy latinul olvasta, ugye akkor még azt hiszem csak latinul olvashatták a Bibliát, lehet, hogy már kezdték franciául is. Soha senki ezt tulajdonképpen nem tudatosította, hogy jé, de fura, egy ennyire konzekvens eltérés van a Genezis első fejezete és második fejezete között, és maga Astruk egy nagyon fura következtetés vont le ebből a kétségkívül meglévő tényállásból, nevezetesen, hogy a Genezis 1 szerzője vagy szerzői máshogy nevezik Istent, mint a Genezis 2-nek a szerzői. Következésképp a Genezis 1 és a Genezis 2 két különböző hagyományhoz kell, hogy tartozzon, amit a Biblia szerkesztője vagy szerkesztői később kvázi összeszerkesztettek. Tulajdonképpen ennyi volt, ami érdekes. Astruc ezt természetesen 500 oldalon írta meg, amiből 490 oldal ma már tudományosan tökéletesen érdektelen. De az az első 10 oldal az baromi fontos, mert elindított az útjára egy kutatási irányt a Bibliával foglalkozó teológusok, filológusok, egyáltalán a Biblia tudomány, hogy mondjam, további előrehaladásában, amelyik egyre jobban elkezdte vizsgálni természetesen ugyanezt a jelenséget, hogy van-e ez a Biblia más részeiben, illetve megfigyelhető esetleg más helyeken is, hogy a, hát mondjuk, hogy a Genezis 1 hagyomány és a Genezis 2 hagyomány esetleg más fejezeteket is írt a Bibliába, és hogy hogy lehetne ezeket egymástól valahogy megkülönböztetni. Most ezzel elindult valami, ami a mai napig tart az európai bibliakutatásban, vagy a nyugati bibliatudományban, amelyiknek az alapállítása tulajdonképpen úgy hangzik, hogy a Biblia végső soron különböző, egymástól eltérő hagyománynyalábok egybeszerkesztésében áll. Magyarul, hogy többféle hagyomány, értsd esetleg többféle kéziratos hagyomány állt azoknak a rendelkezésére, akik nekiálltak a, hogy mondjam, a Bibliát, mint egységes szövegkorpuszt előállítani valamikor, a fene tudja, hogy mikor. Itt egyetlen nagyon nagy név van, amit érdemes még megtanulni, mert az egész modern Biblia tudományt eredetileg ez az ember indította el, ezen a nyomvonalon, az Astruknek a nyomvonalán haladva. Ez egy német hapsi a 19. században, és úgy hívják, hogy Julius Wellhausen. Hát most se tudom sajnos felírni, W-vel kezdődik a név, és két L-lel van írva, Wellhausen. Julius Wellhausen. Tulajdonképpen némi túlzással azt lehet mondani, hogy a valaha élt egyik legnagyobb bibliatudós, egyébként ő arabista is volt, nem csak hebraista, óriási az életmű, de ennél is lényegesen fontosabb, hogy hát a Wellhauseni iskola, ami a legkülönbözőbb, a ma már megszámlálhatatlan alcsoportra oszlik, de ez egy létező nagy tudományos iskola, amelyik konzekvensen megpróbálta végig, hogy mondjam, úgy képzeljék el, hogy éles pengével a kezében a teljes bibliai szöveget, és az ószövetségi szöveget, hogy mondjam, széthasogatni ezeknek a hagyománynyalábaknak a mentén. Így születik meg, fognak vele, ha ilyesmiről olvasnak, például a Gerhard von Radban,
Visszatérő kifejezésként a Biblia filológia azóta is használ olyan rövidítéseket, hogy például a nagy E kéziratos hagyománya, ez egyszerűen annak a rövidítése, hogy az Elohista. Így hívják. Az előbb mondtam, ugye, az Elohim szót használja Istenre a Genezis 1. Ezt a valószínűleg szociológiailag, ha egyáltalán belőhető, ez valószínűleg valamilyen papi vagy a papsághoz közel álló csoport kellett, hogy legyen, őket nevezik Elohistáknak. De ez a Bibliának azokat a részeit, amiket ettől a csoporttól származtatnak, az Elohista csoportnak, vagy mi a fenének nevezik. A Genezis 2-ben, ugye, ahol az Isten név fordul rendszeresen elő, ennek a nyomán a mai napig használják a nagy J betűt, ami a Jahvistának a rövidítése. Tehát ugye eredetileg az Astruc megfigyelése alapján egyszerűen csak két kéziratos hagyományt különböztettek meg, az Elohistát és a Jahvistát. Ehhez azóta már elképesztő tömegű egyéb ilyen csoport van, a P, a papi irat, a D, a deuteronomista, nem is sorolom tovább, el tudják képzelni. És ez egyrészt hallatlanul izgalmas felismerésekhez vezet, másrészt meg a totális tébolyt idézi egy idő után elő. Tehát egy jobb ószövetségi filológiai mű ma, fél mondatokról képes megmondani, úgymond, hogy ezt most a Jahvista kezdte, de az Elohista fejezte be a mondatot, és ebbe beszúrt a deuteronomista egy jelzőt, és akkor természetesen elképesztő szépségű és izgalmas tudományos vitákat és konferenciákat lehet arról rendezni, hogy valaki vitatja, hogy az nem a deuteronomista tette be azt a jelzőt, hanem a papíratból származik, de mégis a Jahvista tette be, ezt nem érdemes folytatni. Minden esetre pillanatnyilag itt tart a bibliatudomány. Amit érdemes a dologból hangsúlyozni, hogy ez végtelenül hosszú ideig kizárólag az Ószövetségre terjedt ki. Csak zárójelben jegyzem meg, hogy el tudják helyezni a fejükbe, hogy ez ma hogy néz ki. Természetesen hasonló kutatási, filológiai kutatási irányokat mondjuk a Koránnal végezni. Ha valaki komolyan csinálja, mondjuk akár egy amerikai egyetemen, akkor álnéven publikál. A Bibliát azt nyugodtan lehet piszkálni, bármilyen filológiai eszközzel, attól senkinek nem lesz baja. A Korán filológia ide egyszerűen képtelen eljutni, egyszerűen a résztvevő tudósok, életének közvetlen veszélyeztetettsége folytán. De természetesen azért létezik Korán filológia, csak nem lehet ilyen módon, ilyen nyíltsággal, legalábbis számos nyugati egyetemen belemenni a kérdésbe. Bennünket a dolog onnantól kezdve érdekel, amikor ez a tudományos kutatási irány elkezd átterjedni az Új Szövetségre. Nagyon sokáig nem megy, senkinek se jut komolyan az eszébe, hogy átvigye ezt a kutatási beállítottságot ide is. Első nyomai, ez nagyon fontos, ez közvetlenül kapcsolódik Európa szellemi életének a mozgásához. Az első az egy eredetileg névtelen figura, hasonló okokból, mint amit az előbb a Koránnal kapcsolatban mondtam. A 18. század második felében vagyunk, Németországban. Hát én persze kénytelen vagyok előre elköpni a nevet, mert különben nem tudják hova kötni. Wolfenbüttelben, ez egy hercegi város Németországban, óriási hercegi alapítású könyvtárral. Ebben a könyvtárban dolgozott egy nagyon nagy nevű orientalista, tehát mindenféle keleti nyelveken jól tudó és ilyesmivel foglalkozó, valóban kivételes képességű bácsi, akit úgy hívtak, hogy Reimarus. Pont így, ahogy mondom, Samuel Reimarus. Ez a neves orientalista egész életét ebben a könyvtárban élte le. Ugye a Borgesnek vannak ilyen novellái, ahol valaki az egész életét a könyvtárban, mint univerzumban éli le, és azon kívül nem is tud világról. A Reimarus egy életen keresztül azzal foglalkozott, hogy miért van az, hogy az Új Szövetségben például Jézus számtalan olyan kifejezés és fordulatot használ, amit mi megszokott módon érteni vélünk, de tulajdonképp nem tudjuk, hogy miről beszél. Nagyon egyszerű példát mondok, elközelgett a mennyeknek országa. Mi a frász az, hogy mennyeknek országa? Tette fel a kérdést Reimarus, aki nem volt különösebben vallásos ember, ezért nem szeretett
volna arra gondolni, hogy ez egyszerűen túlvilágot jelent, de hát mit jelent az, hogy elközelgett a túlvilág? Utolsó ítélet, mi a fenéről van itt egyáltalán szó? És azt a zseniális tudományos előfeltevést tette a magáévá, hogy ezeken a dolgokon nem lehet máshogy gondolkodni, mint úgy, hogy természetes kiinduló ponttól választjuk azt a ténykérdést, amiről már párszor esett is itt szó, hogy Jézus anyanyelve az arámi volt. Következésképpen mindezt arámiul kellett, hogy elmondja, akkor is, ha az Újszövetségben ez ránk görögül, görög fordításban maradt, és neki állt megpróbálni értelmezni, hogy az eredeti történelmi összefüggésben ott, akkor Palesztinában arámiul elhangzott beszéd mit tartalmazhatott, és föltehetőleg a szintén arámi anyanyelvű, hogy mondjam, gyülekezet, akikhez Jézus beszél, azok mit, hogy érthetnek ebből. Ez egy rendkívül érdekes kiindulópont volt, őrült mennyiségű szöveget írt kéziratot össze ez a Reimarus, amik valamilyen módon mind akarul a kérdés körül forognak, hogy a legeredetibb vagy legrégebbi keresztény igehirdetésből egy hangot nem értünk, ha nem vagyunk hajlandók beszámítani azt a történelmi körülményt, hogy ez egy szélsőségesen apokaliptikus közegben elhangzó prédikáció, ahol a világ végét és hogy mondjam, a messiás eljövetelét közvetlen közelre várják, tehát hogy mondjam, délben az emberek nem biztosak benne, hogy este már nem hullik egy darabokra a világ. Elkezdett bevonni a vizsgálatba apokaliptikus szövegeket, ezek dögivel vannak, egyáltalán nem csak a Újszövetségben fennmaradt János jelenései ilyen szöveg. Reimarusban merül fel először a gyanú például, hogy az Újszövetség utolsó könyve, a János jelenései, az valójában két darabból van összeállítva. Van a szövegnek egy apokaliptikus törzsanyaga, amit Reimarus azonosított egyszerűen egy zsidó apokaliptikus szöveggel, aminek semmi köze a kereszténységhez, majd ezt a szöveget magáévá téve valamelyik őskeresztény gyülekezet ugye körülrakja ezt az apokaliptikus szöveget azokkal a levelekkel, ahol, mit tudom én, a laodomeiai gyülekezet angyalának mondd meg. Ugye így kezdődik minden egyes fontosabb levél az Új Szövetségben, a János jelenéseiben. Tehát semmi, egyszerűen filológiailag elkezdte abba az irányba tolni a tudományos kutatást, hogy az Új Szövetség legfontosabb szövegei nem értelmezhetők, anélkül, hogy a konkrét történelmi összefüggésben nem fordítjuk vissza, ahol és kik közt ez elhangzott, mire gondoltak, ki hogyan értette, stb. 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 Példákat tudok maguknak mondani, mit tudom én, hogy ő az első, aki elkezdte azt pedzegetni, hogy milyen volt tulajdonképp a kurrens messiás várás. Az időszámításunk szerinti első évszázad 30-as éveiben. Magyarul, hogy mi tulajdonképpen a konfliktus Jézus messiás felfogása és környezetének messiás felfogása között. Arra, mit tudom én, csak hogy felidézzek maguknak egy ilyen konkrét helyet, ami a Reimarusnak egy probléma volt, amikor ugye Jézus megkérdezi, ha jól emlékszem, Pétert, hogy minek mondanak engem az emberek. Nyilván talán emlékeznek valamennyire erre a részre, ez egy fontos hely, mind a három szinoptikus evangéliumban benne van, amire Péter elmondja, hogy hát van, aki azt hiszi, hogy te vagy Illés, van, aki azt hiszi, hogy te vagy a feltámadt keresztelő János, stb. És te mit gondolsz, hogy én ki vagyok, kérdezi Jézus Pétertől, amire Péter lényegében a korai keresztény messiási hitvallással válaszol, hogy te vagy a szent, az áldottnak fia, nem emlékszem már a pontos megfogalmazásra, amire Jézus furcsa módon szokása szerint egyébként sem igen, sem nemet nem mond, hanem egyszerűen boldoggá minősíti Pétert, mondván, hogy nem hús és vér mondta ezt neked, mondatta ezt veled, hanem szellem mondatta veled, vagyis szent lélek, amit hát föl lehet fogni igenlő válasznak, de most nem is ez az érdekes, hanem Péter következő kérdése. Péter következő kérdése ugyanis nemes egyszerűséggel, ha megkeresik, úgy hangzik, hogy és mondd, Uram, ez nagyon fontos, Úrnak kezdi el szólítani Jézust, és mondd, Uram, a közeli napokban állított helyre Dávid bedőlt sátorát? Na most erre nem szokás különösebben erre a mondatra
odafigyelni, de a Reimarus fennakad rajta, hogy ez itt közvetlenül egy kurrens, tehát pillanatilag aktuális messiás várásból fakadó kérdés. Ez nemes egyszerűséggel ugyanis azt jelenti, ugyanis ugye, mint tudjuk, a szó legalábbis fizikai történelmi értelmében Jézus nem állította helyre Dávid bedölt sátorát, mert ez teljesen egyértelműen annyit kell, hogy jelentsen a kor viszonyai között és a kor környező emberei között, hogy ha te vagy a messiás, akkor értelemszerűen egy Dávid házából származol, és azzal a céllal jöttél a földre, hogy Dávid bedölt sátorát helyreállítsd, ezt ugye fordítsuk le egészen közönséges magyarra, még ma délután hadat üzensz a római birodalomnak, vagy kivárod a holnap reggelt. Körülbelül ennyit jelent a kérdés. Nagyon egyszerű oknál fogva, nyilvánvaló, hogy a korabeli vallásos szemlélet felől tekintve a Dávid házából pláne isteni segítséggel érkező egyetlen legitim uralkodó értelemszerűen nem csak Izraelnek, hanem egyszerűen a földnek az egyetlen legitim felkent uralkodója, vagyis első dolga kell, hogy legyen, hogy azt az úgynevezett római császárt, aki itt illegitim módon úgy tesz, mintha a világbirodalom birtokosa lenne, elsöpörje. Ilyen típusú messiás várásokból nő ki egyébként az ugye, hogy 66-ban valóban ki is robban egy messiási háború, ezt nevezik ugye a nagy judeai háborúnak, ami tart 70-ig, és Jeruzsálem is a szentély megsemmisülésével ér véget. Elég nyilvánvaló, hogy ezek szerint Péter is abból a, hogy mondjam, társadalmi, történeti, politikai közegből jön, ahol a messiás szó, ha valakire azt mondják, hogy ő a messiás, az automatikusan azt jelenti, hogy vagyis aki legitim módon Dávid trónjára tart jogos igényt, elsöpri ezeket a Heródes, meg Agrippa, meg egyéb ilyen lokális uralkodókat, szétveri az egész római birodalmat, és végre megvalósítja a mennyeknek országát, ami ugyanis arámira visszafordítva egyszerűen az Isten által vezényelt birodalmat jelenti, aminek az élén Isten maga áll királyként. Mindenesetre Reimarus azt a maga részéről igen helyes és észszerű döntést hozta, hogy egy oldalt nem publikált ebből a horribilis mennyiségű anyagból, amit összehozott, hanem halála előtt, mint tudjuk, rábízta a Wolfenbütteli hercegi könyvtár főkönyvtárosára, aki nem kisebb ember volt, mint maga Lessing. Gondolom, hogy talán nem kell bemutatni, a német felvilágosodás legnagyobb, egyik legnagyobb alakjáról van szó, író, költő, filozófus, minden, ami belefér, Moses Mendelssohn legjobb barátja, egy óriás figura. Rábízza Lessingre a kéziratköteget, majd elhalálozza magát. Most Lessing végigolvassa, és úgy érzi, hogy ezt a világnak meg kell ismernie. Hát az a probléma vele azonban, hogy Reimarus néhány családtagja még mindig él. Következésképp a Reimarus név alatt történő publikálás, hogy mondjam, kellemetlen következményekkel járhat a família békés családi boldogságára. Ezért némi tűnődés után publikálja a teljes anyagot, ez megjelenik Wolfenbüttelben, mégpedig azzal a kerettörténettel, hogy ő Lessing, a Wolfenbütteli könyvtár főkönyvtárosa, éppen, hogy mondjam, revíziót csinálta könyvek között, és két könyv mögött a polc mélyén találta ezt a kézirat tömeget, kicsit poros, de nagyon érdekesnek tűnik lenni, fogalma nincs, hogy ki írta, mikor írta, úgyhogy ezt ő most kiadja, mert hallatlanul izgalmas dolgok vannak benne, és a szerző helyére, a borítóra az lett felírva, hogy Der Wolfenbüttler Fragmentist. Tehát úgy lehetne magyarra fordítani, hogy az ismeretlen Wolfenbütteli fragmentista. Mert ezek végül is fragmentumok, tehát ez egy töred, nem egy összefüggő könyv monográfia, amit Reimarus egy életen keresztül csinált, hanem fragmentumokból álló, némelyik fragmentum persze 100 oldal, de mégiscsak egy töredékes mű. Na most, hogy mondjam, rókafogta csuka helyzet állt elő, természetesen őrült batrány tört ki, főleg egyházi részről a könyv miatt, amit súlyosbított az, hogy mindenki meg volt győződve, hogy Lessing maga írta, csak a nyomorult
nem meri a saját neve alatt publikálni. De a dolog végül odáig fajult egyébként, hogy a Reimarus család kénytelen volt írásban felhatalmazni Lessinget, hogy hozza nyilvánosságra, hogy nem ő írta, mert az lesz a vége, hogy a Lessing kerül börtönbe, meg eltiltják az írástól. Na most tulajdonképpen ezzel a Wolfenbütteli fragmentistával indul útjára egy kutatási irány. Lessingről magáról most nem akarok részletesebben beszélni, hát ő azért ír erről a témáról, és azok hallatlanul izgalmas, zseniális dolgok, de hát a Lessing nem bibliatudós, nem filológus, tehát ő más foglalkoztatja, ő a csodákról kezd el írni, hogy mennyire reálisak, erre a kérdésre vissza fogunk mindjárt térni. Némileg csönd van, és most jön a következő név, amit viszont mindenképpen érdemes megtanulni, vagy megjegyezni. A konkrét történelmi szituációt most egy mondatban összefoglalom, amit maguk elé kell képzelniük. Nincs még olyan Európában ebben a pillanatban, amit úgy hívunk, hogy történettudomány. Ez egyszerűen nem létezik. Létezik történetírás, ennek óriásiak a hagyományai a nagy római, görög és római történetírók óta, nagyszerű történetírók vannak, de az, amit mi ma történettudománynak nevezünk, az ebben a pillanatban fog megszületni, amiről itt most éppen beszélünk. Egész pontos évszámot is tudok mondani, 1835. 1835-ben Németországban fellép egy evangélikus teológus, filológus és részben filozófus, akit úgy hívnak, hogy David Friedrich Strauss, mint a zeneszerzőt. David Friedrich Strauss, aki ír egy nem különösebben vastag könyvet, amivel, hogy mondjam, világtörténelmi hullámokat indít el, erről valószínűleg fogalma nincs egyébként. A könyvnek nemes egyszerűsége az a címe, hogy Das Leben Jesu, Jézus élete. A címet érdemes megjegyezni, de mindjárt hozzá fogok járulni, hogy könnyebben megjegyezzék. Ő az a személy, aki először viszi át az Ószövetségre és a klasszika filológiára már kidolgozott tudományos kutatási módszereket az Újszövetségre. Ez annyit jelent, hogy egyedül a klasszika filológiában és részben a biblia kutatásban léteztek már olyan úgymond filológiai módszerek, amik hát olyan kérdéseket vetettek fel és válaszoltak meg a saját tudományterületükön, amit mi későbbi műszóval élve forráskritikának nevezünk. Az, amit mi ma összefoglalóan történettudománynak nevezünk, az tulajdonképpen az úgynevezett kritikai történettudomány, ami nagyjából ezekben az évtizedekben születik a 19. században, és azért hívják kritikai történettudománynak, mert az úgynevezett forráskritika eszközét használja. Ezt ki kellett találni, és nagyon meg kellett csinálni. Ez valamennyire már létezett a klasszika filológiában, tehát teszem azt, mit tudom én, Hérodotosz vagy Tukididész történeti beszámolóit, ha olvasta egy filológus, akkor fölvetett olyan kérdéseket, de az általában Hérodotosz is, meg Tukididész is meg is válaszolták ezt a kérdést, hogy honnan tudja. Ez egy nagyon egyszerű, de rendkívül fontos kérdés. Tehát teszem azt, Tukididész írta ugye meg a peloponnézoszi háborúnak a történetét, lényegében azt tudjuk a peloponnézoszi háborúról, amit ő megírt, ez egy csodálatos remek mű, egy igazi nagy történetíró volt, aki hát mindenütt ábrázolja is azt, mint jó történetíró, ezek irodalmilag fantasztikus alkotások, ábrázolja azt, amiről beszél, például a peloponnézoszi háború első éve után, az első nagy ütközetek Athén és Spárta között után, a háború első athéni halottait hozzák haza az athéni seregek Athénba, Periklész fogadja a halottakat, egy óriási, hogy mondjam, hát ilyen megemlékező és egyben áldozati szertartás van az első elesett hősök tiszteletére, és Periklész mond egy hatalmas beszédet. Biztos, hogy idézetek formájában talán már találkoztak is
ezzel a beszéddel, ez egy a világirodalom egyik remek műve, Periklésznek az a halottak fölött mondott beszéde, amiben tulajdonképpen bemutatja Athént. Hát ott formálisan az athénieknek maguknak, hogy mi milyenek vagyunk, de hát tulajdonképpen az egész világtörténelemnek valahogyan innen van képe ebből a beszédből arról, hogy milyen hely is volt tulajdonképpen Athén. Na ebbe hangzik el például, innen tudjuk, hogy Athénban közmondás volt. Ami úgy hangzott, ez egy létező közmondás volt, hogy inkább vagyok Athénben rabszolga, mint Spártában szabad. Ez például nagyon jó rávilágít arra, hogy milyen lehetett a kétféle polisznak, milyenek lehettek a belső viszonyaik, ha az egyikben még a rabszolgának is jobb volt lenni, mint a másikban szabadnak. A filológiát természetesen izgatja az a kérdés, hogy Thukydidész, aki egy nemzedékkel későbbi, bár valószínűleg mindenkit még személyesen ismert a korabeli általa leírt Athénból, honnan tudja, hogy Periklész beszéde milyen volt? Mit mondott tulajdonképpen Periklész? Most itt egy nagyon pontosan megállapítható valami, és Periklész Thukydidészből nem is csinált túl nagy titkot, hogy hát ő azt tudja biztosan, hogy Periklész mondott egy beszédet, körülbelül tudja, hogy mi a fenéről beszélt, és ő, Thukydidész, a nagy történetíró, el tudja képzelni ezt az egész helyzetet, és minden infója megvan ahhoz, hogy megírja utólag egy nemzedékkel később Periklésznek azt a beszédét, amit a franc tudja, hogy mi hangzott el ott szó szerint. Na most ez simán belefér az ókori történetírásnak, és nem csak az ókori történetírásnak a, hogy mondjam, szerepfelfogásába, de ez mit sem változtat azon, hogy a filológia, amikor foglalkozik ezzel, akkor ilyen típusú kérdéseket kell, ezt hívjuk forráskritikának. Tehát magyarul mi volt a forrása Thukydidésznek ahhoz, hogy ezt a beszédet megkonstruálja, milyen forrásokat használhatott, milyen írott, vagy milyen szóbeli forrásokat használhatott, és tulajdonképpen a forráskritika azt megpróbálja rekonstruálni, hogy milyen anyagból dolgozott Thukydidész, amikor Periklésznek ezt a beszédét megalkotta, de ugye a forráskritika egyik legelső eredménye az, hogy természetesen a történetíró Thukydidész soha nem hallotta Periklész beszédét, nem volt ott, azok már valószínűleg időtlenül vén csoroszják voltak, akik esetleg mesélhettek neki erről, hogy 40 évvel azelőtt mit hallottak ezen a helyszínen. Ha egyáltalán beszélt velük, ennek ki kell derülnie Periklész anyagából, és itt tovább, körülbelül ezt nevezzük forráskritikának. Az, amit még egyszer mondom, kritikai történettudománynak nevezünk, és a mai napig ezt értjük történettudomány alatt, az mindenek előtt a források kritikáját végzi el. Tehát egy adott dologról ezek a forrásaim, a forrásaim hitelességének a problémája az egy önálló tudományos kutatási terület. Tehát az, hogy a forrásom honnan tudja, amit beszél, neki mik a forrásai, és így tovább. Gondolom, ez logikailag és módszertanilag teljesen világos. Na most teszünk egy nagy fordulatot, Dávid Friedrich Strauss előveszi az evangéliumokat, és az abban leírt, hogy mondjam, eseményeket, mindenek előtt az elhangzó szavakat, elkezdi abból a szempontból vizsgálni, hogy honnan tudja az evangélium szerzője, egyáltalán ki az evangélium szerzője, akárki is a szerzője, mert ugye ezt tulajdonképpen nem tudjuk megállapítani, akárki is az evangélium szerzője, egy vagy több szerzővel állunk eszembe, ott volt-e? Tehát azt írja-e, hogy ő ott volt, és a saját két szemével látta, vagy azt írja, hogy ezt neki mesélték. Ki mesélte, aki mesélte, az ott volt-e, és így tovább. Ezt hívjuk forráskritikának. A célja természetesen Dávid Friedrich Straussnak nem az volt, hogy az evangéliumok hitelességét, történeti forrásként való hitelességét szétverje. Neki egy egészen pontos és hallatlanul izgalmas célja volt, én tulajdonképpen erre szeretnék egy mondatot vesztegetni, mert ez borzasztóan fontos. Erre mondtam, hogy ahol a vallástörténet magával a vallás tényleges történetével folyik össze. Erre volt jó példa az, amit Strauss művel. Strauss célkitűzése, amit el akart érni, az lényegében így összegezhető. Ha az evangéliumokban megjelenő Jézus alak elég egyértelműen már
olyan emberek, nem tudjuk kik, és nem tudjuk mikor, nem tudjuk hány nemzedékkel később. De nyilvánvalóan olyan emberek alkotása, akik hisznek abban, hogy Jézus volt a messiás, valószínűleg már abban is hisznek, hogy a teremtő Isten földi inkarnációja volt, akit kivégeztek, de harmadnapra feltámadt, stb. Magyarul egy már, még ha a kezdetek kezdetszerűen is, de már létező egyházi hit felől tekintenek vissza, és írják le ennek a hitnek a szemével nézve az egykorú eseményeket. Következésképp mondja Dávid Friedrich Strauss, már nagyon sok hittétel, nagyon sok hitbeli meggyőződés is rákristályosodott Jézus alakjára. Ő a forráskritika eszközével megpróbálja lehámozni az evangéliumi alakról, pláne az egyházi dogmatika által megkonstruált alakról, megpróbálja lehámozni azokat az elemeket, amik nyilvánvalóan, hogy mondjam, későbbi és főleg mitikus, tehát hitbeli eredetű mozzanatok, abban bízva, mert ez volt tulajdonképpen a Reimarus óta követett célja Dávid Friedrich Straussnak, hogy ha mindezt lehámozom, akkor a kezembe fog kerülni maga a történeti alak. Ugye világos? Tehát az az elképzelés volt, és nagyjából ez ilyen szerű elképzelésünk van nekünk a történelemről a mai napig, ez itt jön létre a 19. században, hogy a történelem az valahogy a történelmi tényekről alkotott képünk, emlékeink tulajdonképp két fő mozzanatból állnak össze. Az egyik a reál történelem, tehát az, amit nem tudunk pontosan megfogalmazni, de amit úgy fogalmazhatunk meg, hogy az, ami tényleg történt. Ugye Rankénak volt a 19. század egyik legeslegnagyobb német történetírója fogalmazta meg, hogy mit csinál tulajdonképpen a történész. A történész arra kíváncsi, wie es eigentlich gewesen ist. Szó szerint kb. Azt jelenti, hogy ahogy ez tényleg megesett. Tulajdonképpen ez az egyik mozzanat, a másik mozzanat az, ahogyan ez a legkülönbözőbb korabeli, majd későbbi történeti emlékezésben tükröződik, és ebből a kettőből van ugye összeillesztve valamiképpen a történelemből alkotott képünk. Most a Dávid Friedrich Strauss azt tűzi célként maga elé, hogy le kell hámozni, nem tudok rá jobb kifejezést, tehát a kritika élével, mint egy pengével le kell hámozni azt, ami nyilvánvalóan már hitből, ideológiából, félreértésből, hallomásból, vagy egyszer csak az idő múlásából rátapadt a konkrét, igazi történelmi alakra, tényre, és ha ezt lehámozom, akkor megkapom, hogy hát nagyon egyszerűen fogalmazva Strauss az a kérdés izgatta, hogy milyen ember volt az a Jézus, és tulajdonképpen miről beszélt? Mit történtek vele tulajdonképpen? Nem tudom, világos-e a maga a célkitűzés, hallatlanul izgalmas, természetesen ő már egy, hát a 19. század első harmadában él, tehát, hogy mondjam, a nagyon nyilvánvalóan csodaszerű mozzanatokat, különösen, hogyha összesen kiderül, hogy egy darab spinél látta, és az mesélte el az összes többinek. Ezeket, mint forráskritikát nyilvánvalóan rövidre zárja, és leszedi az alakról. Itt csak zárójelben jegyzem meg, hogy arra nagyon tessék odafigyelni, hogy micsoda életveszélyes manőver ez a vallási hagyomány szempontjából. Márk evangéliumában például azt, hogy Jézus sírját üresen találják, az egy darab nő. Az egyetlen egy valaki, aki elment másnap a sírhoz, konstatálja, hogy Szent Isten félre van gördítve a sírfedő, ez a záró szikla, benéz a sírba, látja, hogy üres, és akkor rohan, és ezt elmondja másoknak. Ez nagyon fontos, totál más a kép tehát, mint ahogy mondjuk a reformáció idején Lukács Cranach megfestette, ahol mi látjuk, hogy a sírból a... Szándékosan hülye kifejezést fogok használni, egyszer találkoztam vele, és hülyére rögtem magam. A feltámadást kísérő hő és fényjelenségek törnek ki a barlang bejáratából, és az előtte álló római katonákat, akik őrzik a sírt, valósággal ledönti. Na, így ábrázolja Lukács Cranach a feltámadás pillanatát.
Köztünk szólva fogalmam nincs, hogy azt, hogy római katonák őrizték a sírt, honnan veszi, nincs egyetlen evangélium, amiben a sírt bárki is őrizné, végképp nem római katonák, de ez egy mellékkérdés. A lényeg tulajdonképpen az, hogy a csodákat részben a rosszul, szerinte rosszul tanúsított, nem kellőképpen bizonyítható, tehát lényegben mendemondára is hitre épülő mozzanatai miatt a csodákat elkezdi félrevetni, és hát végül úgy gondolja, hogy a kezébe kerített egy történelmi figurát, egy Jézus Ben Joszef nevű hapit, aki ekkor és ekkor született körülbelül Galileában, nagyrészt ott éli le az életét, prédikációs körutakra jár, mindig Galileán belül, aztán egy szép napon fogja magát, és egy nagy ünnep alkalmából elmegy Jeruzsálembe, ahol keresztre feszítik. Körülbelül ennyi az, amit úgy hiteles történeti alakként rekonstruálni vél. Nagyon érdemes megjegyezni, hogy azt, ami, hogy mondjam, így gondolom, ahogy így elmondom maguknak, persze kicsit frivol fogalmazásban, olyan elég nyilvánvaló, hogy ezt akárki írhatná, ehhez nem kell kereszténynek lenni. Most azt hangsúlyozni szeretném, hogy ez egy történelmi, hosszú processzus, tehát ami alatt ezek szellemileg valóban kialakulnak és kifejlődnek, David Friedrich Strauss nem vette észre. Ő továbbra is keresztény teológusnak tartotta magát, és nem vette észre, hogy tulajdonképp, hogy mondjam, a nehéz kő, amit ő elrepít, az tulajdonképpen merre fele tart. Nem azt mondom, hogy egész életében nem vette észre, természetesen a könyve megjelent, és azonnal kirúgták az állásából, hogy mi a rokkannyugdíjas lelkész lett, vagy nem tudom, hogy hívták ezt a korból. Minden esetben ő ettől kezdve megállás nélkül tudományos tevékenységet folytat, nagyjából ezt is folytatja, és csak élete végén ír egy olyan könyvet, Alter und Neuer Glaube, Régi és új hit címmel, amelynek a végén felveti azt a kérdést, hogy sind wir noch Christen, keresztények vagyunk, mi még? És egyértelműen azt a választ adja, hogy nem. De szeretném hangsúlyozni, hogy a kettő között majdnem 60 év telik el. Tehát körülbelül ennyire van szükség, hogy kifejlődjön a dolog. Ezt a könyvet olvassák Franciaországban is, ahol rövidesen megjelenik a La vie de Jésus. Gondolom senki nem fog meglepődni című könyv, a Jézus élete. És ettől kezdve, tehát ugye körülbelül 1935-ben indult, amiről most eddig beszéltem, és tart nagyjából az első világháborúig. Ez egy komplett tudományos korszak, mindenütt hozzájárulnak, de döntően elsősorban Németországban, és mindenek előtt a német protestantizmus szellemi köreiből. Azt kell mondanom, hogy ugye ez körülbelül mennyi, olyan 80 év lehet, vagy több is talán 80 évnél, az jellemzi, hogy megszámlálhatatlan tudós ír könyvet azon a címen, hogy Jézus élete. Néha az ember már röhög rajta, tehát az ember végignézi ezeket a bibliográfiákat, és az az érzésem, hogy mondjam, megszólták, aki nem írt legalább egy Jézus élete című könyvet, szóval ez nem volt szép dolog. Úgyhogy itt muszáj a szerzők neveit ismerni, ha valakit a dolog tényleg érdekel, mert mindenkinek azonos a címe. Néha kicsit változtatnak, de mindenkinek azért legalább egy könyvet azon a címen, hogy Das Leben Jézu kellett írni. És így jutunk el, na most magát a folyamatot egy mondattal tudom maguknak jellemezni. Természetesen azonnal jönnek, akik vitába szállnak David Friedrich Strauss-szal, most az a vitatkozóknak az a csoportja nem érdekel bennünket, akik azért vitatkoznak, hogy tehát hogy lehet ilyet egyáltalán mondani, hogy az inkarnálódott emberfia az egyszerűen egy történelmi figura lenne, az összes csoda igenis hiteles. Ez a dogmatikai, apologetikus vitatkozó csoport az most nem érdekel bennünket. Az igazán izgalmas az a kritikai történettudomány fejlődése egész idő alatt, ugyanis nagyon komoly tudósok állnak elő Jézus élete című könyvekkel, amelyekben úgy vitatkoznak, abban az értelemben vitatkoznak Strauss-szal, hogy még mindig hagyott benne olyan elemeket, amik igenis elfedik előlünk Jézus történeti alakját, és valójában az is még csodás elem, meg azt se lehet biztosan tudni, hogy tényleg ő mondta-e, és magyarul hámozzák tovább. Tehát amik ideológiai, hitbeli természetű, dogmatikai természetű
vagy emlékezetből fakadó tévedések, még mindig maradt néhány ezen az alakon, tovább hámozzák, hogy eljussunk a történeti alakhoz. Mert még mindig, ugye világos, még mindig elfedi előlünk, hogy milyen is volt ez az ember igazából, ténylegesen. És így megyünk lépésről lépésre, mondom, ezzel telik körülbelül ez a 80 év, nagyjából az első világháborúig. Az első világháború, ha nem tévedek, akkor én 1916-ra tippelem, de ezt meg tudják nézni, ha akarják. Akkor jut el a Jézus élete kutatás az elméleti leglehetséges végpontjára, mégpedig egy német filozófus és filológus tollából, akit úgy hívtak, hogy Arthur Dreyfus. Betűzöm a nevét kréta híján. D.R., tehát Daniel Robert Elemér W., ez most nem jut eszembe, W. név, és S. Tehát Arthur Dreyfus. Én véletlenül bukkantam valamikor a pasira, mert írt egy nagy Nietzsche könyvet, és azt meg akartam nézni, és akkor megnéztem már, mit írt az egyébként. Na, az Arthur Dreyfus, most már gondolom senki nem fog igazán meglepődni rajta, írt egy hatalmas könyvet 1916-ban azon a címen, hogy Der Christus Mythos. A Krisztus mítosz. Ebben a könyvben nem kevesebbet vél bebizonyíthatni, mint hogy ez a Jézus nevű ember egyszerűen nem élt soha. Na most akkor itt végigvehetjük a teljes ívet. Tehát kezdődik az egész azzal, hogy valaki a kritikai forráskutatás fegyverét, hogy mondjam, működésbe hozza az Istenember dogmájával szemben, azért, hogy az Istenember dogmáját és mindent, ami ehhez kapcsolódik, lekaparja valahogy, hogy eljusson a történeti figurához, mert végül is, hát ez józan észre nem gondolható máshogy, mi is valahogy, amennyiben ezen gondolkodunk, mi is ugye úgy képzeljük, hogy van egy történeti alak, akinek valamiért óriási a jelentősége, értelemszerűen tehát az idő múlásával, hogy mondjam, száll az ének szájról szájra, egyre több ilyen népmesei, stb. Izé telepedik rá, és akkor jönnek 1835-től a Jézus élete kutatók, akik megpróbálják az ellenkező irányba végigcsinálni ezt a folyamatot, leszedni róla mindezt, ami rákristályosodik a történeti alakra, értelemszerűen, mert kíváncsiak a tulajdonképpen történeti figurára. Most ebben egy egész sor probléma van, amiket csak utalásszerűen szeretném a figyelmüket felhívni rá. Hát az egyik az a nagyon súlyos kérdés, ami már a felvilágosodástól kezdve fölmerült, és szerintem a mai napig ez egy érvényes kérdés, hogy egyáltalán elképzelhető-e az, hogy egy ember, aki sok tekintetben azért mégiscsak olyan, mint a körülötte lévők, hogy mondjam, akkora jelentőségre tegyen szert, hogy ettől kezdve, hogy mondjam, minden csodás elemet, stb. Önmagára tud kristályosítani. Hát annyira ugye, hogy legalábbis a keresztény kultúrkörről elmondhatjuk, hogy száz és százmilliók kvázi a saját életük komplett berendezését és élését, mind külső, mind belső értelemben alárendelik ennek az egyetlen figurának. Ugye, tehát ez elképzelhető, lehet, hogy elképzelhető, akit, mit tudom én, ilyen típusú kérdések szellemileg is érdekelnek, ajánlom a figyelmükbe a most már többet kiadásban jelent meg Nietzsche ifjúkori görög tanulmányai, azt hiszem ez a címe, vagy ifjúkori görög írásai? Görögtárgyú írásai, köszönöm. Abba benne van Nietzsének egy valóban görögtárgyú és fiatalkori óriási írása, nevezetesen a Bázeli Egyetemen mondott székfoglaló beszéd, a Homérosz kérdés. Na most ott is teljesen nyilvánvaló, ahogy elkapja Nietzsche ezt a kérdést, ami szerintem a mai napig új érvényes, ahogy ő ott beállítja ezt a problémát, nevezetesen, hogy nem az a kérdés, hogy Homérosz létezette, ki a fene volt az a Homérosz, mikor élt, hol élt, stb. Az igazán izgalmas kérdés az, hogy mikor, mit képzeltek azzal kapcsolatban, hogy ilyen gigászi művet, mint a két óriási eposz egyetlen ember képes megcsinálni.
Mert ugye az egész Homérosz kérdést valójában az hozza elő, hogy egy bizonyos időponttól kezdve ezt nehéz meghatározni, mikorban nem tudjuk többé elképzelni, hogy egyetlen ember két ilyen, nem csak ilyen irtózatos méretű, de ilyen felülmúlhatatlanul zseniális munkát alkosson, ergo a kritikai történettudomány fegyverével felszeleteljük mind a két eposzt, hogy melyik hősének honnan származik, és hát Homérosz optimális esetben egy ügyes szerkesztő volt, aki valahogy összehozta ezt a rengeteg izét. A kérdés nagyon emlékeztet. Szóval érdemes abban az analógiában gondolni rá. Az legzseniálisabb ezzel kapcsolatban, amit eddig olvastam, egy megjegyzés volt, hogy még a 10-es évekből, hogy tartották egyáltalán, mi az, amitől egyáltalán elképzelhetőnek tartották, hogy egy tisztára ember, mert ugye a felvilágosodásnak ez volt a képe, hogy Jézus egy igazi történeti figura, hát egy csodálatos ember, minden lehetséges ember közül a legnagyobb, természetesen nem Isten, egy ekkora dobást tudott végrehajtani, hogy ennek ugye ez a következménye, hogy még mindig vannak templomok, ha szétnézzünk a városban. A rendkívül izgalmas, hogy miért tartották ezt elképzelhetőnek, például egy ilyen, mint Lessing, vagy Kant, vagy mit tudom én. Most nagyon érdekes a megjegyzés, hogy Goethe miatt. Erre érdemes, csak mint leckét feladom maguknak, mert ezen érdemes, ez egy tökölési lecke, szóval semmi egyéb, csak érdemes ezt észbe tartani, hogy a 18. század végén és a 19. század legelején a legelitebb német, most mit mondjak, értelmiség számára. Azért volt ez a dolog elképzelhető, mert látták, hogy van ilyen. Mármint legalábbis, hogy olyan van, hogy valaki, Goethe, történetesen nyilvánvalóan ember, de hogy mondjam, a benyomás, amit ez a személyiség tesz a korabeli, egész német kultúrára, hát, és lényegében utólag is ezt a korszakot minden jobb, nem csak a német irodalom történetek, hanem egyáltalán a német kultúrát, bármit tárgyaló művek nemes egyszerűséggel Goethe-zeitnek nevezik. Ez a Goethe-kor. Hogy nem a legszelídebb, amit hasonlatok ezzel kapcsolatban egyáltalán fölmerülnek, az az, hogy mit tudom én, és akkor megszólítottam Goethe-t, mondja a visszaemlékezésekben, és mondtam neki pár udvarias szót, az illető beszélgetni akart vele, és lenézett rám az Olympos magasából. Ez egy teljesen normális fordulat a korban, így élik meg Goethét. Ezt se tudom magunknak mondani, szóval ez egyszerűen Weimar, ami hát legyünk őszinték, egy vidéki koszfészek. Egyszerűen az, hogy ott él ez az ember, ez hogy mondja, Németországot ebből a vidéki koszfészekből, hogy mondjam, kisugárzó fény világítja meg hosszú évtizedeken keresztül, már csak az is, mert Goethe rettentő sokáig élt. Az egyetlen ezzel ellentétes, ő az, aki megteheti azt, hogy mit tudom én, megismerkedik Hölderlinnel, és aki hát akárhogy, hát az egyik legnagyobb költő, aki valaha élt a Földön. Na most egyszer beszéltek valószínűleg három szót, és utólag, amikor Goethe beszámol valamilyen apropóból erről a dologról, akkor úgy emlékszik, valami Hölderlein nevű járt itt. Ennyi. Most őszintén szóval ezt nem tudok, csak a poénnak nem tudok ellenállni. Az egyetlen figura bizonyos esetben az emberi történelemben, azt mondhatnám, aki mert pimasz lenni Goethével, az egy Heine nevű fiatalember volt, akit óriási protekcióval 16 éves korában összehoztak az Olympos magasával, és hát a protekció miatt Goethe úgy érezte, hogy mégiscsak beszélnie kell két szót ezzel a 16 éves kisé pökhendi megjelenésű kis vihákkal, úgyhogy lehajolt az Olympos magasából, és mivel tudta, hogy verseket ír ez a fiatalember, ezért lehajolt hozzá a magasból, és megkérdezte, hogy és mind dolgozik jelenleg. Kérdezte, valószínűleg minden, olyan minősítetetlen lenézéssel a hangjába, hogy a Heinének már 16 éves korában is volt ekkora slágfertigsége, hogy Heine fölnézett az Olympos magasabb, és azt mondta, hogy az én Faustomon dolgozom. Ami azért nagyon kemény volt. Szóval Goethe akkor már elmúlt 80, és az utolsó ecsetvonásokat végezte életművén, amit közismerten a Faust volt. De visszatérve, amit tulajdonképpen az egészen csak azt akartam mondani, hogy a Goethe korban jelent meg, és egyébként ez részben a klasszicizmusban, részben a romantikában érezhető nyomokat is hagy, hogy
az emberi személyiség megismételhetetlen egyszerűsége az valami akkora dolog, különösen ha egy ilyen hatalmas alakban jelenik meg, mint Goethe, hogy erről elképzelhetőnek tartják, hogy maradandó nyomot hagy az emberi történelmen. Tehát körülbelül ez volt az a múló pillanat, amikor az Istenember már föl van bontva, ugye, mert tulajdonképpen ez folyik itt. Az, amit az előbb összefoglalóan megpróbáltam maguknak elmondani arról, hogy a történelmi alak, az a történelmi emlékezetben ugye két fő mozzanatból tevődik össze, a konkrét történelmi alakból és a hozzátapadó mindenféle mitoszból, ha tetszik. Ez nemes egyszerűséggel, ennek a kettőnek a szétválasztási kísérlete a kritikai történettudományban, ez teológiára lefordítva, teológiai nyelvre lefordítva annyit jelent, hogy az Istenember egységes dogmatikai alakzatát egyszerűen nekiállnak a kritika fegyverével ketté választani, hogy Isten ide, ember oda, a kettő együtt egyszerűen mint egy alak nem megy. Ez teljesen soha bizonyos értelemben nem ment, a probléma itt az, hogy a keresztény tanítás központi tanítása, központi dogmája vagy központi fogalma, az viszont kőkeményen ragaszkodik ehhez, mert egyszerűen ezen áll vagy bukik. De ezt nevezzük kereszténységnek. Az összes többi az valóban azok sztorik. Vagy fontos, vagy nem, de a lényeg mindenképpen az, hogy ez egészen a negyedik századig nem volt ilyen tiszta. A negyedik században jön a dogmatikai megfogalmazása annak, amit most megpróbáltam itt összesrófolni. Addigra ér el a legkülönbözőbb keresztény eretnekségekkel, gnózissal, stb. A viták eljutnak arra a fokra, hogy végre, hogy mondjam, a nagyegyházi dogmalkozó tevékenység is megérti pontosan, hogy mit kell neki egy központi tanításba megfogalmaznia egyszer s mindenkorra, és a negyedik században, 329-ben születik meg a dogmatikai megfogalmazásom, így hangzik, hogy Jézus Krisztus egészen ember és egészen Isten. Ez így hangzik mind a mai napig a dogma megfogalmazásában. Nyilvánvalóan arról van szó, hogy akkor ismerik fel már végképp, hogy minden egyéb elképzelés, ami félistent, álembert, stb. Hoz létre, jól lehet keresztényként is, hogy mondjam, fogalmilag felfoghatatlan, hogy mit jelent az, hogy itt van egyetlen alak, aki egészen Isten és egészen ember, nem részben Isten és egészen ember, nem részben ember és egészen Isten. Az összes variációt most végig lehetne gondolni. Tulajdonképpen ennek a központi keresztény dogmának, ami minden keresztény felekezet esetében egyébként közös, még ha nem is pontosan így fogalmazzák meg, ennek a szétbomlása indul meg. Tulajdonképpen abban a pillanatban, amikor megpróbálják történettudományilag a tisztán történeti alakot, magyarul az embert. Aki ebből ember volt, tisztán rekonstruálni, úgy, hogy lefosztanak róla minden egyebet, és az előbb elköptem magam, de elfelejtettem ezt világosan megmondani, holott ez borzasztóan fontos. Ez elég, ha ezt jegyzik meg az egészből, mert ez a legfontosabb. David Friedrich Strauss az első, tudomásunk szerint, az európai szellemtörténetben, aki a kereszténységgel, az újszövetséggel vagy az evangéliumokkal kapcsolatban használja azt a szót, hogy mítosz. Ez eddig elképzelhetetlen volt, a mítosz szó le volt kötve a pogány mitológiával kapcsolatos használatra, az, hogy dogmákra vagy dogmatikailag előadott történetekre használják a mítoszt, ez itt láthatólag, na ez egy jó példa arra, ami miatt az egészet mondom, hogy szellemtörténetileg történik valami Európában, jól lehet, itt egyszerűen egy konkrét tudományos munkáról van szó, de valami történik, és ezen az úton ugye a teljes kutatási út végén megjelenik Arthur Dreyfus azzal az állításával, hogy Jézus soha nem élt. Most természetesen ennek összes logikai hátulütőjével együtt, tehát magyarul, ezt mindenki tudja, meg ezt gondolom már középiskola óta is világos, hogy valaminek a nem létét nem lehet bebizonyítani. De az kétségtelen, hogy mondjam, bizonyos dolgokat tényleg a Dreyfus ír le elsőként. Mondok egy konkrét példát, én eredetileg kizárólag a Dreyfusnek a könyvéből tudtam meg, hogy ugye Tacitusnál
valóban említés történik Jézusról, előadja, mint történeti, közvetlenül, neki időben, közvetlenül előterben történt történetet. Én például nem tudtam, a Dress után aztán utána néztem, és tényleg úgy van, ahogy mondja, hogy Tacitus Annáleseiből, tehát a Tacitusi történeti munka, mindenki kapaszkodjon meg, azaz egy példányban maradt fel. Ezt én egyáltalán nem tudtam, én úgy gondolom, hogy minden történetírót, hát másolgatják a középkorban, van legalább fél tucat kézirat, ezeket össze lehet egymással olvasni, fogalmam nem volt. Tacitusnak összesen egyetlen kézirata van, ami írd és mond a Vatikáni könyvtárban lett föllelve, tehát rendkívül hosszú ideje, hogy mondjam, egyházi kezelésben állt. Ez az egyetlen kézirat, ami kétségkívül filológus szemmel nézve arra alkalmas, hogy használjuk a forráskritika eszközét, és az emberben felvetődik, hogy hát azért az ciki, hogy nem tudjuk egy másik Tacitus kézirattal is összeolvasni, hogy ott ugyanúgy vannak-e a dolgok. Egy kéziratunk van, természetesen ez egy másolat, egy középkori másolat, tehát kellett, hogy legyenek előzményei, ezek nem maradtak ránk. Na most, hát körülbelül akit ez az egész valamennyire is behatóan érdekel, annak nem kell a teljes Jézus élete könyvtárat végigolvasnia, tudok melegen javasolni egy konkrét művet, méghozzá egy olyan névtől, akit talán azért legtöbben, legalábbis hallomásban már ismernek, úgy hívták az illetőt, hogy Albert Schweitzer. Talán mindenki ismeri, teológus, orvos, orgonista. És egy nagyon-nagyon nagy ember, számos olyan könyvet írt, amit érdemes elolvasni, mintha magyarul csak az önéletrajzi kötete volna meg, de nem vagyok benne biztos, nem próbáltam utána menni. Az fontos, hogy Schweitzer valamikor az első világháború alatt, és aztán a világháború végén jelent meg, írt egy jókora könyvet, aminek egyszerűen az a címe, gondolom most már senki nem fog rajta meglepődni, hogy Geschichte der Lebensforschung, a Jézus élete kutatás története. Ez egy baromi jó könyv, minden előzményt számba vesz, és aztán Reimarustól kezdve végigveszi. Ráadásul, hogy mondjam, ez egy halatlanul érdekes hozzáállás az egészhez. Természetesen Schweitzer kiváló teológus és hívő keresztény, és így viszonyul az egész Jézus élete történethez. Megdöbbentő, mindent végigolvasott, mindenről nagyon határozott és rendkívül izgalmas véleménye van, azért őt nagyon érdekli ez az egész. Na most ez megjelent először közvetlenül a Drefs előtt. Tehát ez valahogy úgy jelent meg, megjelent a Jézus élete kutatás története Schweitzertől, szerintem óriási könyv, részint kapható is, előttem ismeretlen oknál fogva az akadémiai könyvtárban angolul van meg, fogalmam nincs miért, Schweitzer németül írta a könyvet, és hát német volt. Én azt gondolom, hogy egy olyan könyvtáros rendelhette meg, aki nem tudott németül. És hát azért szeretnek a könyvtárosok is olvasni. Na mindegy, de ettől még ez más könyvtárakban elérhető németül, meg mindenféle egyéb nyelveken is. Utána megjelent a Drefsnek a Krisztus mítosza, úgyhogy utána a Schweitzer újrakiadása valamikor a 20-as évek elején az már appendixben fölveszi és tárgyalja a Drefsnek a könyvét is, tehát ebből a szempontból kimerítő és teljes a Schweitzernek a Jézus élete kutatás történetéről írott összefoglaló munkája. Perceink vannak hátra, úgyhogy röviden meg szeretnék emlékezni már csak a poén kedvéért is, hogy a történetnek van folytatása. Nem szokás tudni, általában itt a tudománytörténeti kutatást teljesen lezárják. Ezek után 1927-ben megjelenik egy Bremerhaveni lelkész, teológus, filológus, történész, nem érdekes, tollából egy könyv, aminek a pasast úgy hívják, hogy Hermann Raschke. Nem érdemes megjegyezniük, én nem hiszem, hogy a Földön, a mai planétánkon három könyvtárnál többet találnak, ahol a pasasnak a művei megtalálhatók. Mindjárt vesztegetek egy pár mondatot, egy hallatlanul izgalmas
Én szerintem zseniális őrülttel állunk szembe, de hibbant a pali, ez nyilvánvaló, de azt gondolom, hogy ha 5%-a a megállapításainak stimmel, az már legalábbis nagyon érdekes, nagyon izgalmas és nagyon elgondolkodtató. A Hermann Raske 27-ben írt egy könyvet, aminek az a címe, hogy Die Werkstatt des Markus Evangelisten, ami magyarra fordítva azt jelenti, hogy a Márk evangelista műhelye. A Pasasnak egyetlen egy igazán izgalmas belátása van, és ezt fejleszti ki módszeresen. Ez a rendkívül izgalmas belátás egy nagyon egyszerű dolog, amivel nem szokás igazán a újszövetségi filológiában foglalkozni. Ő nevezetesen azt mondja, hogy fogalmunk nincs, hogy kiírták az újszövetség különböző könyveit. Azt se tudjuk, hogy hol éltek. De azt teljes joggal feltételezhetjük, hogy két nyelvűek. Magyarul egyszerre kell, hogy anyanyelvük legyen a héber arámi és a görög. Nyilván ezen talán már gondolkodtak is, hát ez azért egy izgalmas kérdés, hogy az újszövetség szerzői közül senki nem volt görög, ugyanakkor a teljes újszövetség görögül maradt ránk. Következésképp már mindig is gyanakodtak a Reimarus óta, hogy érdemes bizonyos kulcsfogalmakat visszafordítani, hogy akkor jobban értjük őket, hiszen a görög az itt nyilvánvalóan, hogy mondjam, egy nyelvi lepel, egy nyelvi burok a tulajdonképpeni dolgokon. Na mindegy, a Raskénak tulajdonképpen az a hipotézise, hogy nem egyszerűen adottság az újszövetségi szerzők számára az ő kétnyelvűségük, hanem program. Magyarul, hogy bizonyos dolgok úgy fejthetők meg belőle, ha feltételezem, hogy két nyelven gondolkodik egyszerre, és ezt valahogy a tudomásomra is akarja hozni. Itt van egy csomó konkrét dolog is, tehát olyan, ami azért a Raskétól teljesen független bibliafilológiában is megjelenik, amin a kedvencemet tudom maguknak mondani. Ez minden jobb szakkönyvben benne van egyébként, hogy ugye mindenki ismeri, mind a három szinoptikus evangéliumban benne van, Jézusnak az a mondása, hogy bizony mondom néktek, hamarabb jut át a teve a tűfokán, mint a gazdag ember a mennyeknek országába. Biztos, aki már találkozott ezzel az idézettel, az legalább egy múló pillanatig azért úgy meghökkent, hogy miért akarna a teve átmenni a tűfokán? Hogy kerül a teve és a tűfoka? Most arról nem beszélek, hogy az ókorban számos jele van annak, hogy a bibliai tájakon nem élt teve, tehát ez nem egy közvetlen élménye. Az első században már bizonyosan nem közvetlen élménye az embereknek, ezért fura lenne népi metaforaként, tehát úgy, hogy az egész, hogy mondjam, az összes sajtkészítő is értse, hogy a Brian életét idézzem. De gondoljanak vele, miféle kép? Ez biztos maguk is megpróbáltak meg elképzelni egy hatalmas zsákvaró tűt, aminek a Lukán próbál a teve, de hát nem megy neki. Na most ennek nagyon egyszerű a megfejtése. A héber kamel szó az tevét jelent, az arámi kamel szó pedig hajókötelet. Most elég nyilvánvaló, hogy a hasonlatban arról volt szó, hogy a hajókötelet hamarabb lehet egy tűfokán átfűzni, mint hogy a gazdag ember bejusson a mennyeknek országába. De hogy ebből hogy a francba lett teve? Mert az nem valószínű, bár ezt szokták levonni belőle, hogy Jézus beszédeinek görög fordítója nem tud elég jól héberül vagy arámiul. Most a Raske ezeknek teljesen, hogy mondjam, átvágja a torkát, hogy ne hülyéskedjünk. Ezek nyilvánvalóan olyan szerinte egyébként alexandriai zsidók, akik kiválóan tudnak mindezeken a nyelveken, és az anyanyelvük valószínűleg a görög és az arámi között ingadozik. Most, hogy ezek hogy jönnek létre, ezt tényleg nem tudjuk, jól kellett, hogy tudjanak arámiul, már csak azért is, mert időnként arámiul idézik a görög szövegen belül is Jézust vagy a Zsoltárokat. A Raske viszont abból indul ki, hogy itt szándékos dolgok is vannak. A bevezetőjében hoz egy csomó ószövetségi példát, ebben nem akarok mélyebben belemenni, mert ehhez valamennyire kell tudni héberül, de azt mindenképp fontos tudni, hogy az a speciális adottsága miatt a sémi nyelveknek, hogy a
erről már beszéltünk, elegendő a mással hangzókat leírni, mert az tökéletesen definiálja, amit, vagy majdnem tökéletesen definiálja, amit mondani akarnak, valamint tulajdonképpen mindig három mással hangzóra épül fel a mondandó. Ennek következtében, hogy mondjam, nem csak a 20. századi zsidó viccekben jelennek meg zsinórba a szójátékok, hanem a Biblia már tele van szójátékokkal. Egész egyszerűen teljesen függetlenül az individuum, hogy mondjam, humorérzékkel való megáldottságától, ettől teljesen függetlenül a nyelv maga különösen alkalmas szójátékok előállítására, és ilyenek igen komoly számba vannak, a profétáknál is már megfigyelhetők. Egyébként a legélesebben egyébként, hát azoknak mondom, akik forgatják a Bibliát, a névadásoknál figyelhető meg. Tehát magyarul, amikor valakinek születik mondjuk egy gyereke, és adta neki az XY nevet, mert teszem azt, meghallgatott engem az Úr. És akkor az ember a fordítást olvasva néz, mint a hülye, hogy jó, és ettől még miért hívják a Robinak az illetőt. És akkor teljesen nyilvánvaló, az írott héber szövegből teljesen nyilvánvaló, hogy a név maga azt jelenti, hogy meghallgatott például. Most ezt csak példának mondom, ez minden egyes névadásnál világosan kiszúrható, tehát ami a magyar fordításból egyáltalán nem érthető, ugye, a mit tudom én, a, ugye Jákob és Ézsau ikrek, akik már anyjuk méhében összebunyóznak, és akkor először ugye megszületik. Itt tulajdonképpen Ézsau az első szülött, mert az ikrek közül, hát mondjam, egyszerre nem férnek ki, tehát Ézsau megszületik, és Jákob jön, és fogja a sarkát Ézsaunak, mert ugye még mindig bunyóznak egymással, és ő is igyekszik kifelé, hogy ő legyen az első szülött, de nem, Ézsau az első szülött. És a mama adja természetesen Jákobnak a Jákov nevet, mert sarkában volt Ézsaunak. És akkor itt a magyar fordításból megint csak nézünk, mint a hülye. A probléma az, hogy az ékev, az héberül azt jelenti, hogy sarok. Tehát a Jákov az tulajdonképpen, mondjam, aki sarkal, mármint abban az értelemben, hogy valakinek a sarkában jár. Na most ez minden névadásnál megfigyelhető, nincs is ebben semmi rendkívüli, az igazán izgalmas az, hogy a Raske legalább egy olyan helyet is kiszúr, ahol hát ő bizonyíthatni véli, hogy a névadás magyarázata a Bibliában az csak úgy születhetett meg, hogy már írják a Biblia szövegét. Mert az összes többi, majdnem minden esetben a névadásnál, amit tudom én, és adta neki a Smuel nevet, mert meghallgatta Isten. Ezeknél hallható is, hogy mit jelent a név. Na most a 12 törzs ősének a névadásaiban legalább egynél, egyébként Ruben az illető, csak nem bírok nyelvileg visszaemlékezni, hogy, de eléggé plauzibilisan a Raske megmutatja, hogy ott a nevet alkotó két nyelvi elem messze van egymástól a mondatban, és még több szó van a kettő között. Magyarul ez magyarázatul a névadásra csak akkor szolgálhat, ha ezt nem hallani ugyanis, ha írva van a szöveg, és az embernek a szeme látja, hogy ez a két szót, ha összevonom egy helyre, akkor kiadja nekem Ruben nevét valóban ezzel a jelentéssel. Nem tudom, érthető-e a dolog. Egyáltalán nem hallani. A legtöbb esetben egyébként hallani ezeket az összefüggéseket. Na most ő nekiáll a legrégebbi evangéliumot, legalábbis a tudományos konszenzusunk szerint Márk evangéliuma a legrégebbi az evangéliumok közül. Nekiáll végigvizsgálni, és az első, ahol belefog, ezt az egyet lesz csak időm gyorsan elmondani maguknak, ugye Jézus járja Galileát, műveli a csodákat, elég számos kísérlete van, és akkor egyszer csak bejön Márk evangéliumában az a szöveg, hogy oda megy Péter Jézushoz, és azt mondja, hogy nem segítene, mert lázbeteg az anyósa. Mármint Péternek. És akkor Jézus oda megy és meggyógyítja. Na most én is úgy éreztem, hogy teljes joggal veti fel a Raske azt a kérdést, hogy a francba is. Hát itt bénák járnak, vakok látnak, süketek hallanak, démontól megszállott emberek szabadulnak meg a démonjaiktól. Ez a csoda özön közé. Most hogy jön be az, hogy Péternek lázbeteg az anyósa? Szóval azért akkora
hogy mondjam, teljesítni, hogy ez közvetlenül az urat kérjük meg, hogy intézze el valahogy ezt a lázbetegséget. És remélem, hogy fel fogom tudni idézni a hozzá szükséges szavakat. Egyszerűen azt csinálja, végig ezt csinálja egyébként ebben az egész Márk evangélista műhelyében, könyvben, hogy fogja a kulcs szavakat, és elkezdi ide-oda fordítani. Mármint görög és arámi között, hogy hát, ha megtalálja a kulcsot, hogy mégis hogy kerül ez a történetbe, ez a lázbeteg anyós. Na most ez tényleg furcsa. Az első az anyós. Az anyós az mind héberül, mind arámiul, hamá, így hangzik. Nem kell megjegyezni. Akkor azt mondja, nézzük, mi az, hogy lázbeteg. Lázbeteg, nőnemben az homá. Ugyanúgy írják, csak magánhangzóbeli különbségek vannak. Akkor elkezd azon gondolkozni, hogy itt van valami összefüggés, hogy pont anyós és pont lázbeteg. Tehát szóval a betegség az majdnem ugyanaz a szó, gyakorlatilag ugyanaz a szó, mint az anyós. És akkor azt mondja, hogy hol is történt ez az egész történet? Akkor megnézzük az Újszövetségben. Igen, nincs leírva. Igen, pont fontos. Nincs benne, hogy mindez hol történt. Az érdekessége az, hogy a teológusokat már régóta foglalkoztatja az a kérdés, hogy tulajdonképpen meg tudjuk térképen rajzolni Jézus prédikációs körútjait Galileában. Egyetlen hely van, ahova soha nem megy el, az Tiberias. Na most ez teljesen irracionális, ugyanis Tiberias a fővárosa Galileának, és látható, hogy az ősegyházra is kvázi azt hagyta, mert az ősegyház végig így jár el, hogy megérkezik egy provinciába, befészkeli magát a provincia központba, és akkor onnan ilyen prédikációs körútak indulnak, lényegében koncentrikus körökbe. És ez olyan furcsa, hogy folyton Galileát járják, és nem kerülnek el Tiberiászba. És akkor jön a Raske, mondom, itt erre mondtam azt, hogy hibbant a Pali, az nyilvánvaló, de hihetetlen találékony. Azt mondja, hogy, hát várjunk csak, azt mondja, Tiberiászt Tiberius császárról nevezték el. Tiberiásznak, tehát előtte nem hívhatnak. De hogy hívták mielőtt? És akkor megnézzük, és akkor az jön ki, úgy hívták, hogy Hamata. Ami megint csak ugyanennek a szónak a képzése. Na most tulajdonképpen lépésről lépésre ebben a Márk evangélista műhelyében ő azt csinálja, hogy a Márk evangélium első szavától az utolsóig végig megy a teljes szövegen, és hát mindenféle ilyen nyelvi verziókat próbál kitalálni. Ugye innen a címe a könyvének, hogy a Márk evangélista műhelye. Magyarul, hogy azt próbálja rekonstruálni, hogy hogyan lett generálva végül is a tudományos konszenzusunk szerint a legrégebbi evangéliumnak a szövege, és hát a legvégén keríti elő azt a nagyon súlyos kérdést, hogy ki a frász ez a Márk tulajdonképp. Na most itt jön a csúcspoén, és azzal be is fejezem. Ez nyilvánvalóan hibbantság, csak engem lenyűgözött a szellemessége az ötletnek. Előszedi azt a jelenetet Márk evangéliumában, ahol Jézus és kísérete úton vannak Jeruzsálem felé, ugye ez a végzetes utolsó út, és az egyik tanítvány fölveti azt a kérdést, hogy Mester, hol fogjuk megülni a Pészachot? Magyarul a húsvétot, ami ugye itt még nem a keresztény húsvétot jelenti, Pészachról van szó, az Egyiptomból való kijövetel, mindmáig ünneplett zsidó megemlékező ünnepéről. Hol fogjuk megülni a Pészachot? Na most itt a Raske ezt a megjegyzést fűzi teljes joggal hozzá, hogy a kérdés hülye. Ha nem vették még meg a húsvéti bárányt, amit fel kell áldozni Pészachkor, akkor nem ülik meg sehol. A kérdés értelmetlen, már pedig nem, a szövegben eddig nem szerepelt, hogy bárányt vásároltak volna. Amennyiben megvásárolták a bárányt, akkor ott ülik meg, ahol vannak. Tekintve, hogy a Pészach az egyszerűen az egy olyan ünnep, hogy amikor az esthajnal csillag láthatóvá válik, akkor ott, ahol vannak, meg kell ünnepelni. Ez jobb, ha fedél van az ember feje fölött, de nincs mi az, hogy hol? Nem tudom, világos-e a kérdés, de még ennél is, ez csak a Márk evangéliumában van, ez a jelenet, amiről most beszélek. A Márk evangéliumban Jézus azt válaszolja erre, hogy menjetek be a városba, Jeruzsálembe, és addig menjetek, amíg szembe nem jön veletek, most igyekszem szó szerint idézni, a vizes korsót hordó ember. Kövessétek őt, és ahova bemegy, ott fogjuk megülni a húsvétot, a Pészachot.
Na most itt a Raske megjegyzi teljes joggal, hogy ki a franc ez? Se előtte, se utána. Soha többé nem jön szóba ez a figura, a többi evangélium nem tud róla. Mi az, hogy addig menjetek, amíg nem jön szembe veletek a vizes korsót hordó ember? Na most erre először is megjegyzi, ebben csak igazolni tudom a Raskét, hogy hát akkor mehetnek egy darabig. Vizes korsót hordó férfi ugyanis a Közel-Keleten nincs. Szóval nem merően nők hordják a vizes korsót. Most súlyosbítja a helyzetet, hogy kicsinyítőképzővel van a szövegben. Tulajdonképpen vizes korsócskát, kerámion hüdor, ha jól emlékszem. De most vizes korsócskát hordó ember überhaupt nincs az egész Közel-Keleten, mert ott vízhiány van, és nem szokás kis köcsöggel menni, szóval ha már, akkor az, hogy mondjam, 15 liternél kezdődik. De különben is tényleg ki ez? Mondom, innentől kezdve jön a hibbanságnak és a zsenialitásnak a keveréke. Azt mondja, hogy hát nézzük meg, hogy ugye a vizes korsócskát hordó ember, ez görögül van, ugye, fordítsuk ezt most vissza arámira. A korsós ember, ez valóban úgy hangzik, ez egy összetétel az arámiban, hogy már, az kb. Azt jelenti, hogy valaminek az ura, birtokosa, tulajdonosa, és az vizes edény az a kosz. Már kosz. Így hangzik a kifejezés, ha visszafordítjuk arámira. Na most de ezzel nem elégszik meg a nyomorult, mert ez nekem már eddig olyan volt, hogy ha itt megállna a Raske, azt mondanám, hogy zseni, föltehetőleg az Evangélium Márk nevű szerzője kvázi önarcképként berakta magát a képbe. Ugye egyet a középkori festészetből ismerünk, hogy a donor maga rá van valamelyik sarokba festve a képre. De itt nem ez történik, a Raske nem bír megállni, és azt mondja, hogy tehát arámiul a vizes, a korsós ember az ugye Márkosz. Igen ám, de hát mégiscsak görögül van a szöveg, mondja Raske. Ha görög lenne, akkor ugye akkuzatívuszba kéne tenni. A görög szövegben valóban akkuzatívuszba van. De hát ez egy arámi kifejezés, a Márkosz, aminek a görög akkuzatívusza az lenne, hogy Márkon. Na így már egyre hasonlóbbak vagyunk, és akkor fölveti végül a kérdés, hogy de miért van kicsinyítőképző? Mi az, hogy korsócska? A kicsinyítőképző a görögben az a bizonyos kis ióta, a kerámon helyett a kerámion. Hogy tegyük bele, ugye Márkonnál már tartunk, betartjuk a kis iótát, Márkion. Ő tehát a Márk Evangélium szerzője, mondja, nem egyszerűséggel bajnokunk. Hát itt körülbelül be is tudom fejezni, mondom, egy biztos, én szerintem totál őrül, de egyszerűen nem lehet a könyvet letenni. Később még egy-két dolgot írt egyébként is, és végül a utolsó frappáns izé, amit akarok mondani, hogy én csomó mindent végigolvastam tőle, és nagy örömmel meg kellett állapítanom, hogy ahhoz képest a 20-as, 30-as, 40-es években élt Németországba, ő legalább nem csatlakozott evangélikus lelkészként a náci egyházhoz. Ezt tudják talán, hogy ott volt egy óriási egyházszakadás, és a református egyháznak a nagy része az átment a Deutsches Christentum, a német kereszténység nevű új egyházba, a totális elnácisodás. Erről amennyire lehet hallgatnak, de szóval ez történt. És úgy örültem, hogy láttam, hogy a pasasnak nincsen ilyen jellegű írása, műve, úgyhogy hát ezt megúsztuk, mert azért én kedvelem minden őrültségével együtt. És végignéztem, hogy különböző, mit tudom én, Müncheni egyetemi könyvtárban, stb. Hát egy-két dolgot el lehet tőle olvasni, de nem találtam ilyen vészes ízét. Na, mit tesz Isten, ugye, mint többször említettem már, eltöltöttem 2 évet Jeruzsálembe, és egy szép napon rájöttem, hogy én itt is szívesen olvasnék Raskét, úgyhogy bementem a Jeruzsálemi Héber Egyetem Nemzeti Könyvtárába, nézzük meg, mi van itt Raskétól. Semmi nincs Raskétól, semmit nem találtam ebben, nincs semmi szokatlan, mondjuk a National Bibliotékban se találnék semmit. Kivéve természetesen Jeruzsálemben egyetlen egy könyvét találtam, amit Németországban még utalásokban se találtam, úgyhogy rögtön kikértem ezt a könyvet. Mi a címe? Deutsches Christentum. Úgyhogy a kör bezárult. Jó, hát akkor most elbúcsúzok maguktól. Jó, akkor találkozunk januárban. Köszönöm. Viszontlátásra.
Elhangzott Rádióegyetem. Bibliai kánon és vallásfilozófia. Tatár György, Bibliakutatások. Az ELTE BTK-n 2011. december 14-én elhangzott előadás felvétele. Hangmérnök Kenyeres Balázs volt.